Sziasztok! Hétvége van, megnézzük, hogy mit érez és mit gondol az a személy, akire ti gondoltok most éppen. Tudatos és tudatalatti szinteken lássuk, hogy mi az, amit mutatnak a lapok. Kijött ugye a hűség, az ellenség, az ajándék, az özvegyember és az állandóság, és tudatalatti szinteken mi az, amire ő gondol? A vágyakozás, a találkozás, a levél, az özvegyasszony, a gyermek és az utazás a következő lap. Úgy. Nos, elsősorban, tehát tudatos szinten úgy látom, hogy arra gondol, hogy stabilan van valamilyen ellenségeskedés az életében, a környezetében, valamilyen ellenség, valaki, aki rossz szemmel nézi az ő életének a jó dolgait. Tehát aki úgy megkeseríti, magyarán mondva, az életét, és az ott van, stabilan, és ő nem is érti, hogy ez hogyan lehet. Nagyon magányosnak érzi magát, arra gondol, hogy ő nagyon magányos, és hogy talán ennek már soha nem is lesz vége. Mert úgy annyira beállandósult az életében ez a magány érzése, hogy talán már sosem lesz vége. Tudatalatti gondolatait egy találkozás foglalkoztatja. Azért mondtam az előbb a vágyakozást, mert hogy vágyik a találkozásra. Ez már így jött menet közben. Egy beszélgetésre is vágyik. Van valaki a gondolataiban, egy özvegyasszony, aki az ő párja, mert ugye ő jelen esetben ő az özvegyember, a gondolataiban, és az ő párjára gondol, hogy az is magányos, és nagyon vágyik vele egy új kezdetre, egy olyanra, ahol végre utazhatnak egymáshoz, mint az elején is kijött, hogy találkozni szeretne. Lássuk, ki itt az ellenség. Mit jelent itt az ellenség? Jól gondolom el, hogy ez az ellenség féltékenység, szerencsétlenség. Igen. Tehát, hogy itt az ellenség az feltételezhetően egy olyan harmadik személy, vagy energia ebben az ő gondolataiban, vagyis egy olyan energia pontosabban, aki féltékeny, mondjuk ő rá, mint ahogy vagy az előbb mondtam, hogy az ajándékát, tehát az ő életének az ajándékait meghekkeli, gyakorlatilag, állandóan negatív, rossz dolgot csinál belőle, és itt ki is jött az, hogy féltékeny, hogy irigy rá, és ez őt szerencsétlenné teszi. Lássuk, mit jelent itt az ajándék, mi az ajándék az ő életében, hogy jól gondoltam-e, hogy ez az üzenet az ő életében az ajándékot a szerelmével való kommunikáció jelenti, és az ellenség, aki a környezetében van, az ezt akadályozza meg minden lehetséges módon. Mit jelent itt az özvegyember? Tehát csak a magányosságot jelenti, vagy esetleg egy más személyt jelent itt? Erre még azért rákérdezünk. Milyen veszteség? Lelki. Én azt gondolom, ezekből a lapokból ugye kijött a halál, a veszteség és a lelkész, hogy igen, ez az ő magányosságára utal,
hogy nagy változás történt az életében, ahol lelkileg nagy veszteség érte, ugyanakkor gyanítom nem csak veszteség érte, hogyha az ő lelkében ment végbe változás, akkor valamilyen más átalakulás is történik, amiről egyelőre ő nem gondol. Lássuk akkor a tudatalattiát, hogy mit jelent itt a találkozás. Mit jelent itt a találkozás? Bíró, mit dönt, ki dönt? Remények. És az öröm. A tudatalattiát ezt foglalkoztatja, hogy abban reménykedik, hogy hirtelen történik valamilyen döntés valaki részéről, az ugye nem derült ki, és akkor ő találkozhat azzal, akivel szeretne. Mit jelent itt az özvegyasszony? Valóban azt a nőt, az ő szerelmét, vagy kit jelenti itt az özvegyasszony, vagy mire vonatkozik? A tolvaj. Az özvegyasszony itt azt a nőt jelenti, aki az ő szívét betölti, és akire nagyon vágyik, és akivel kapcsolatosan őt meglopottnak érzi magát. Itt a gyermekre kérdezünk még rá, hogy mit jelent az ő tudatalatti gondolataiban ez a gyermek, egy új kezdetre vonatkozik, vagy mire? Szóval a gyermek. Szomorúság, és még bosszúság, és mitől szomorú és bosszús a gyermekkel kapcsolatosan, mert még mindig nem kaptunk. A ház. Szóval nem biztos, hogy új kezdetet jelent, de az is lehet, hogy egy új kezdetet jelent, tehát mondjuk korábban a házában, ott, ahol ő van, de ez csak szomorúságot és bosszúságot, vitákat, veszekedéseket hozott az életében. És tudatalatt ez a fordulat foglalkoztatja őt. Hová szeretne ő utazni? Milyen utazás foglalkoztatja az ő gondolatait? Tudatalat. Kijött a házasság és a nagy pénz, és egy házasságba szeretne, igen, lehetséges, hogy egy házasságba szeretne beleutazni tulajdonképpen a jelenlegi helyzetéből, egy tartós, mindennel teli, tehát egy nagyon gazdag, tartós kapcsolatba szeretne ő bele menni, bele utazni. Jó, akkor lássuk, mit jelent, milyen érzések foglalkoztatják őt. Arra kérdezünk most rá, milyen érzések foglalkoztatják tudatos és tudatalatti szinteken. Közben, amíg keverem a kártyát, addig elmondom, hogy nagyon köszönöm azt, hogy megnézitek ezeket a videókat, ezeket a helyzetjelentéseket, energiaolvasásokat. Köszönöm a sok feliratkozást, köszönöm, megosztjátok a véleményeteket. Személyes konzultációkat csinálok párkapcsolati témában. A leírásban szerepel az e-mailes elérhetőség, ahol lehet hozzám fordulni, és elárulom a titkot, hogy a reggelente közzétett mai üzeneteknek mindig az a célja, hogy így a párkapcsolatunkban, ez mindenkire rám is, és mindenkire is érvényes,
Mit tehetünk? Mi az, amin el kellene gondolkodnunk, hogy a párkapcsolatunk javuljon, és általában véve a kapcsolataink javuljanak, tehát, hogy nem annyira szerelemre húzom reggel a lapokat, hanem arra nézve, hogy hogyan tudom én magamat átnézni, ahhoz, hogy javuljanak összességében a kapcsolataim, mindegyik. Jó, akkor azt hiszem, talán most már elég ez a keverés, és akkor nézzük, hogy milyen érzések vannak benne, amit bemer vallani magának. Bevallott érzéseit nézzük. A bevallott érzéseiben ő neki van az ajándék, az üzenet, a szerencsétlenség, a hűség és az özvegyasszony, és amit nem vall be, nem akar pillanatnyilag még szembenézni, az a ház, a hamisság, a vágy, féltékenység vagy félelem, és a kevés pénz. Jó, akkor ezek a lapok nekem most arról beszélnek, hogy az ő érzéseiben van egy nagyon pozitív érzés, egy olyan, ha ő valakivel kommunikálhat, és majd rákérdezünk, hogy ki az, akivel kommunikálni szeretne, ha ő beszélhet, akkor az egy nagyon-nagyon-nagyon jó érzés, minden szempontból jó érzés, szenvedélyes érzés is, és egy hűség van benne az özvegyasszony iránt. Majd ezt is megkérdezzük, hogy kit jelent itt ez az özvegyasszony, kire vonatkozik az, akivel szemben ilyen nagyon nagy hűséget érez. Jó, lássuk, az üzenet, az milyen üzenet az, ami őt ennyire boldoggá teszi, milyen kommunikáció. Ez egy nagyon erőteljes kommunikációra vonatkozó érzés, hogy amit a gondolataiban is kijött, hogy van a környezetében egy ellenség, akit ő ellenségnek tekint, és ez nem csak az érzéseit, de ugye kijött a gondolat rá, a gondolatait is lefoglalja, és nagyon-nagyon foglalkoztatja, és akkor itt arra vonatkozik, hogy ez az üzenet, hogy az ajándék életét, ugyanúgy, mint a gondolataiban, szerencsétlenné változtatja ez az ellenség, és nagyon sokat gondol rá. Nézzük meg akkor, mit jelent itt az özvegyasszony. Ki ez az özvegyasszony, aki felé ő nagyon hűséges? Ki ez az özvegyasszony? Mit lehet róla tudni az ő érzéseiben? A gyermek, a veszteség, az özvegyember. Az özvegyember párja ugye az özvegyasszony, és nem derült ki, hogy ki ez az özvegyasszony, de az igen, hogy ami ugyancsak a tudatalattiában kijött a gyermek és a veszteség, hogy van egy olyan helyzet, egy új helyzet, amit ő veszteségként él meg, és nagyon magányosnak éli meg ezt a helyzetet. Jó, lássuk a tudatalatti, a be nem vallott érzelmeit, mert itt egyenlőre nem kaptunk konkrét utalást, de csak azt, hogy van benne egy pozitív érzés, és rengeteg negatív tényező van, ami ezt a pozitív érzést benne, hát igazából magánnyá és bosszúsággá, szerencsétlenné formálja. Lássuk, mit jelent itt a ház az érzelmeiben. Tehát ház iránti ragaszkodást jelenti,
vagy a stabilitást az életében, tehát hogy mit jelent itt milyen érzést jelent itt a ház benne. Betegség, és még egyet. Az nem terül ki, hogy most melyik házra vonatkozik ez, hogy a stabilitására, vagy az otthonára, bár én azt sejtem, hogy az otthonára is vonatkozik, ahol ő most otthon vagy lakik, és ott megbetegedett minden. Tehát úgy érzi, hogy az beteges. Meg az is lehet, hogy betegesen ragaszkodik még ehhez az otthonhoz, és ezzel ő valahol tudatalatt tisztában van. Mi itt a hamisság? Mit lehet tudni a hamisságról? Milyen hazugságokat? A tolvaj, a nagy pénz. Igen. Lehetséges, hogy a házzal kapcsolatosan van ilyen hamis gondolat a fejében, vagy érzés benne, hogy a ház az érték, az valami nagyot jelent, és a tolvaj és a nagy pénz, ami kijött rá, ez pontosan ezt jelenti, hogy ez nem igaz, tehát hogy nincsen érték valójában, de ő még ezt nem akarja belátni. Tudat alatt nem akarja belátni, hogy az számára már nem érték. Jó, nézzük meg, hogy a vágy, az mit jelent itt most az ő, mire vágyakozik ő most tudat alatt. Remény, miben reménykedik? A szerelmes nőben reménykedik. Hát ez egyértelmű. Tehát, hogy itt egyben van egy szívének kedves valaki, ugye a nő jelölő, de ugye a férfi vagy, akkor mindent cserélje meg, ahogy gondolod. Tehát van egy nő ennek a férfinak az életében, akire mind testileg, mind lelkileg vágyik, és nagyon reménykedik, hogy ez a vágya, ez nem csak a vágy marad, hanem valóban be is teljesül. Lássuk, mit jelent itt a féltékenység, az megint kijött ugye a gondolatai között is, ott volt az utazás, a szomorúság és a szerencse. Itt pillanatnyilag nem féltékenységet jelent, hanem félelmet, azt hiszem. Félelmet attól, hogyha ő elindulna valamilyen irányba, akkor az szomorúságot hozna és nem szerencsét. Tehát lehet, hogy ugye itt tudatalatti szinten a hamisságnál már látja azt, hogy ez nem igaz, nem valós, ez csak ábránd, ez csak az ő fejében létezik, és gondolkodik rajta esetleg, hogy indulni kellene, de nagyon fél attól, hogy ez rosszul sül el. Lássuk, mi a kevés pénz, mire vonatkozhat itt az örvendezés, a lélek és bosszúság. A kevés pénz ugye itt egyértelműen azt jelenti, hogy kevés a valódi öröm az életében, lelkileg pedig sok belső vitát, belső bosszúságot él meg, és ez így az ő életében nagyon kevéssé teszi a kellemes érzéseket. Jó, hát ennyit lehet tudni most az ő érzéseit, általános érzéseiről, ugye eddig arról beszéltünk, és akkor, ahogy szoktam, most megnézzük, mit lehet tudni az ő irántad való gondolatairól és érzéseiről. Mert hogy ugye eddig az általános volt, hogy ő jelenleg mi foglalkoztatja az agyát, mi az, amiben van. Egyértelmű, hogy nagyon negatív periódusban van, úgy érzi, hogy minden, ami az ő életében jó, azt valaki a környezetében azt szörnyűvé változtatja, és ezek olyan
gondolatok és érzések benne, amelyek már nagyon-nagyon nyomasztják, és nagyon vágyakozik az ő szeretett személyére, mind testileg, mind lelkileg, és mint láttuk a be nem vallott tudatalatti gondolataiban állandóan foglalkoztatja a gondolat, hogy végre találkozzanak. Na, akkor lássuk, hogy irántad milyen gondolatai vannak, tehát veled kapcsolatosan milyen gondolatok foglalkoztatják most kifejezetten rád. Hűség, a váratlan öröm, az ajándék, a gyermek és az ellenség. És milyen érzései vannak irántad? Érzésekben az özvegyasszony, a vágyakozás, az utazás, a tolvaj és a kevés pénz. Az irántad való gondolatai, vagy a veled kapcsolatos gondolatai egy nagyon hűséges, örömteli gondolatokat jelentenek. Te vagy számára az az ajándék, aki neki örömet és boldogságot hoz, bármit is csinálsz. Megjelenik a gondolataiban egy új kezdet, de ugyanakkor ott van benne az is, hogy veled kapcsolatban, hogy van valaki, aki ezt megakadályozza, és úgy érzi, hogy állandóan megakadályozzák. Jó. Lássuk, mit jelent itt a gyermek a gondolataiban, mire vonatkozik itt a gyermek, az üzenet és a betegség, és az ellenséggel kapcsolatosan megnézzük, mit jelent az ellenség. Szerencse, remény és a gondolat. Igen. Tehát itt a gyermek azt jelenti, hogy nagyon szeretne egy új ciklust indítani veled, egy új beszélgetést, egy új kommunikációt, ami úgy tűnik számomra, hogy jelenleg eléggé beteges, eléggé nehezen működik, de nagyon szeretne ezen változtatni. És az ellenségre ugye kijött a szerencse, a remény és a gondolat, tehát, hogy ő nagyon gondolkodik, hogy hogyan lehetne ezt az ellenséget valami szerencsés módon eltávolítani, és nagyon-nagyon nagy benne a remény gondolati szinten, hogy ez valahogy egyszerűen csak szerencsés módon eltűnik, mint a kidurran a léggömb, és eltűnik. Veled kapcsolatosan nagyon-nagyon szeretné, hogyha az ellenség és ez a hiányállapot, ez most megszűnne. Lássuk a tudatalat, vagy az érzései szintjén, veled kapcsolatos érzések szintjén, ugye kijött az özvegyasszony, a vágyakozás, az utazás, a tolvaj és a kevés pénz. Úgy gondolja, hogy nagyon magányos vagy, és nagyon vágyakozol is. Valószínűleg, vagy ő vágyakozik rád, majd ezre rákérdezünk, és ez a magány, tehát az özvegyasszonyra is rákérdezünk, hogy kit vagy mit jelent, mert hogy ugye jelentheti azt is, hogy azt gondolja rólad, hogy magányos vagy, de jelenthet valakit, jelentheti ezt az ellenséget, aki ott a gondolatai között is kijött, hogy van egy valaki harmadik energia, aki itten megakadályozza a dolgokat köztetek. Többek között azt is, hogy találkozzatok, mert hogy itt ugye ott van az utazás és a tolvaj, hogy valaki állandóan ellopja ezt az utazást, ezt a találkozást, és ez nagyon-nagyon kevésnek éli ő meg. Na lássuk akkor itt az özvegyasszony mire vonatkozik, kire vonatkozik ez az özvegyasszony, mit jelent
itt most az ő érzései, fele irántad való érzéseiben mit jelent itt ez az özvegyasszony. Távolságtartás, halál és a ház. Kijött a katonatiszt, a halál és a ház. Ez nekem egyértelműen azt mondja, hogy a te magányosságodra gondol, mert hogy valószínűleg ilyen lezárásféle történt az életetekben, vagy a te életedben, a te házadban, és ettől magányosnak érzed magad is, mert hogy egyébként meg távolságtartás is van köztetek, tehát hogy külön vagytok, nincs kommunikáció, nincs semmi. Mire vonatkozik itt a vágy? Lássuk az ő vágyaira, vagy valami másra. Vágyakozás mire vonatkozik? Még valami. És a hamisság. Rákérdezek még a hamisságról, hogy mit jelent itt ez a hamisság? Azt érzi, kijött ugye a vágyakozásra a hamisság, a szerelem és a nagypénz, és nekem ebből az jön, hogy azt érzi, hogy te csak beképzeled magadnak ezeket a vágyakat, vagy ő beképzeli magának, hogy ez milyen mély és milyen nagy, hogy ez nem igaz. Tehát pillanatnyilag azt hiszem, hogy ő egy tagadásban van, ezzel a nagyon erőteljes, nagyon erős érzelmekkel szemben, valószínűleg nem akar vele szembesülni, hogy egy nagyon erőteljes érzelem van, és megint kijött, hogy testi-lelki, tehát érzelmi és testi szinten is nagyon-nagyon nagy ez a vágyakozás, ami bennetek van, hogy most ő az, aki ezt így tagadja, és erről úgy gondolja, hogy ez nem igaz, vagy te rólad gondolja, hogy túliheged a dolgot. Ez nem derült most így ki. Húzok rá egyet, hogy most férfi vagy nő, tehát, hogy te vagy ő gondolja ezt. A levél. Azt gondolja, hogy te liheged túl. Tehát, hogy nem akkora szerelem ez, mint amekkorának ő gondolja. Ilyen érzések. Tehát, hogy te többet gondolsz bele, mint ami van. De lássuk, hogy mit jelent itt a tolvaj. A tolvaj mit jelent? Milyen veszteséget jelent? Lássuk. És vagy mi a féltékeny, vagy félelem? Özvegyember. Mitől fél az özvegyember? Döntéstől. Kijött a tolvajra a veszteség, a féltékenység, az özvegyember és a bíró. Tehát én itt azt gondolom, hogy tulajdonképpen ez a találkozás lehet, hogy azért nem jön össze, mert ő valójában fél meghozni egy döntést. Fél, ugye az előbb az érzéseinél azt vagy az előbb a vágyakozásnál azt gondolta, hogy te túlliheged a dolgot, és itt megint arra utal, hogy neki miért kellene meghozni egy döntést, amikor itt nem is olyan nagy a dolog, ugyanakkor meg valamit nagyon kevésnek érez veled kapcsolatosan. Mi a kevés veled kapcsolatosan, lássuk? Hát minden. Ugyanakkor meg azt érzi, hogy nélküled úgy hiányzik. Minden hiányzik. Mi az a minden, lássuk? Az örvendezés. Igen. Tehát, hogy nem akarja elfogadni, hogy itt van mély érzelmek vannak, azt gondolja, hogy te túlléheged,
nem kell neki még meghozni döntéseket, mert fél tőle, és akkor ezen néha bosszankodik is, de végül is kiderül, hogy nagyon-nagyon nagyon hiányzik neki, nagyon kevésnek éli meg a veled való kapcsolódást, az örvendezést, a mindent az érzéseiben. Hát nem tudom, hogy ez a múlt hetiekkel mennyire összefüggő dolog, de most ez látszik a lapokból. Köszönöm, hogyha itt voltál, meghallgattad, megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és köszönöm, ha megírod, hogy mi a véleményed róla. Nagyon örülök neki. Mindenkinek minden jót kívánok, és remélem, hogy úgy alakulnak a dolgok, hogy az mindenki számára a lehető legjobb legyen. Ezt kívánom mindenkinek. Sziasztok!